lehet ám mindent mondani. Ja, dehogy ne lehetne. Nem fogom végigbírni idegekkel, azt látom. Visszaadtak. Neked azért fizetnek, vagy nem? Persze. Minden héten kapok érte egy... Ja, nem, egy csaj. Van most 15 évesen, mindig megszállnak ki. Lehulló az enyém. Jaj, de jó, hogy van az a... El kell vennem a fonalat, mert még nem... Ja. Meg lehetne oldani azt is különben. Extra szolgáltatások. Egy nyomvat kábel kéne hozzá, és tudom mit vegyek. Áj, francba! Ezt nem kell. Francba! Ez az Zsolti! Sanyi! Engedd, Sanyi! Sanyi, ne! Ó, én nagyon fogok kicsikok. Ez az jó lesz, maca lesz. Most vallom, igen. Jó! Kiné van a kürt, fújja már meg, bassza meg! Ott hagytuk a próbát, pedig ez kellett volna. Nem is kell csőbbe lenni, visítsatok, mint az új évi alatt. De szerinted az a 15 ember, aki megnézi, túléli. Ez a hülye nő. Ez is rajta lesz. Hát jó, most már mindegy. Már jött 3 sört. Történt valami, le vagyok maradva. Jó van. Szerelmes a labdába, Kócsi. Ádám, nem ezt beszéltük meg! Ó, szép volt, Ádám, úgy de szép volt! Most miért aggódsz, hogy még basz? Neked kapnálból. Cucu alkabban ez is rajta lesz. Á, nem nagyon véd. Te. Menjek be a francba. Azért, mire ráfeszülök valamelyik oldalra, addig rátérnek a másik. Na, egy második évben nem lesz. Húzzatok bele, már mindjárt eltelik 5 perc, és még nem történt semmi. Azt a gyerünk el. Hoppá, facám! Az jó volt, Ugo. Óvatosan, gyerekek! Hát ha...
A Gömbi nagyon veri a bírót, ha lesznek elhúzásai, az tuti. Mozogjatok! Fussatok, bolondok! Megmondta a Gandalf is, baszki. De nem bajolóban kellett. Az ereje már jó, csak a célja nem az igaz. Mi? Nem tudom kisebbre tenni, úgyhogy ilyen. Az. Kinek dolgozol? Kinek dolgozol? Kominak. Csődöröket keres az új filmbe. Bőven volt a héten, bazdmeg, nem ágyzis. Így talán. Az a Sanyi, szép volt Sanyi. Ez jól bebaszta. Houston! Houston! Baj van! Góna ellenes! Houston, we have a problem. De nehogy van. Ja, hát nem izgulok. Sipol a bal fülem. Nem baj. Nyugodtan. Emlékekkel térsz haza. Így jó. Ez legalább nem lesz egy unalmas csöndes. Helyzet is volt, ezt biztos volna kihagyni. Aha. Ja. Figyelj, ha egyszer élettel egy összön, az be kell rúgni. Hát ez kellett. Annyira nem izgulok. A bal az remek különben, igen sok negatív energia jön onnan. Ja nem. Nem ittam már egy hete, csak ez a Az a probléma. baj. Ezt sem jelz be. Nem? Hát általában éjjel szokott lenni, közben előzik át. Ez kész volt. Jaj! Aztán még bele se lendült. Balhé! Balhé! Meghúzta bidon. Igen? Na, na. Már visszanézitek, azt eldöntitek, oda! Mi? Nem láttam. Majd visszanézzük fél időben. Hogyan lett volna kéz? Azt jelenetet ki is vágom, mikor feltöltöm. Egyből meg is vágom a videót. Addig ki sem megy. Szerintem is az volt. Ja nem, hogy be lesz vágva egyet animfigura, nem videót, tudod. Hoppá, bocsi! Ki lesz takarni? Egy ilyen Grand Puket itt van, nézd, tudod, hogy
Itt lehetne feszát csinálni különben. Kéne egy rohamosztagos izés is. Én már nyomnám is. Azt akartam mondani én is. Hát csak úgy látok. Spori egy-egy a Gyerekek, végre jó meccs. felőző is jó volt. Még azért nyugodtabb lesz a karunknak még egy ilyen. Hát ez olyan érdekes volt. Ez a Milánnak a mamája volt, hogy állíts. Igen? Bár ő is itt? Nem hallod? Ja, igen. Úgy már tudom. Már egy jó fia vagy. Csak letapeltva, nem rögtön el. Igen. Na várj. Jó lehet, hogy egy kis ütés Én van. tartom sortot. Pici, csak olyan kis baráti. Olyan pacsizós, szaver. Most tessél. Ahhoz kell Katiért. Mint az nagyobbat tudja elég. Az a baj, már most veszekednek, aztán még csak 10 perc után. Nagyon bukasséget is tudjuk. Gyere vissza! Gyertek vissza! Hát, így nem muszáj. Gyere Fly! Tiéd a pálya! Ezek arra fele ne támadjatok, mert nem tud bekényelmesedni. Jobbra vagy! Majd a második fél időben. Jó, nem kell idegeskedni. Ilyen 2 perc. Na az már inkább. Gömbi dobta vissza egy kis. Hajvé! Megörcs az ujjam, lejtem a telefont, az szép lesz. Mindenki ott nézi a meccset, nem úgy. Hát mert többet látunk. Egyébként én is látom azt a sarkot, csak onnan. Jön a labda! Hopp! Kirúgják a kezemből. Pillanatnyi szünet, van, aki visszadobná. Nem rosszan. Hát azért lehetne jobb is. Nem, majd jövőre veszünk 3-4 ilyen GoPro kamerát. Ezt felszereljük a kapura. Meg oda középre. Ezt össze lehet. Gobba jó a buli. Totti, gyerünk, Totti! Ez az, Max! Hogy? Tessék? Hogy ment a Gömbi? Megértsük az ujjam. Hát, ez egyébben. Hát? Igazából koncerteken edződtem. Én is edződtem, de nem én. Gyerünk! Megjött a gólvágó kicsit. Sanyi, tiéd! Én meg lehagytam. Oh, fuck. Vizel járattól látom. Pityú. Van a pályán. Figyelj oda! Lecsi! Kapsz egy ingyen költöztetés, nem? Jó, ez az. Ezt a kurást is ám csak így látom, hogy nem szart csinálni.
Még nem szerencsére. Ők ebben a topba talán nem törnek össze. Ebben nem szerencsére. Jaj, a futóművét! Állj meg! Na, egy balettcipőre kevesebb. Szólj a Csafinak, gumizom, megtud. Arra. Lement a pályára a bíró. Írjátok fel valahol. Ide jó. Várjátok meg, így lesétám, mert valami akadémiai. Gömbi letépte a futóművét. Jaj, Ati! Szép volt, Ati! Gyerünk, Sanyi! Aztán! Ugye a súlybeli különbség kijött a dugó javára. Hát erre szokták mondani, hogy a majdnem a semminek az öccse. Ez most ám a technika. Kifárasztják őket az első fél időben, azt a második fél időben meg. Különben jó, hogy izgalmas. Ennyi. Bombolja a buli. Bomba jó buli. Jó hajtás. Tibi, ne engedd el. Nem is egyértelmű. Ne engedd, Ákos, szép volt! Aha. Szerintem előbb fulladok meg a taknyomba, mint hogy leállítsam ezt a szart. Mit csinálsz? Legbőbb tapsodom. Kézsepít? Ja, nem van nála. Van rá csöppenik a képen. Nem, majd lóg a széle, tudod itt. Jaj, ne. Jön a lelki terror. Akkor már be tudod szívni, nem? Ja. Szívesen ad a zsebkendő följel. Hát az előző nem volt, az akkor ez se. Hagyja, Zsolti! Zoli és a Recsi meg miért nem adta akkor? Ez is meghúzta a Zsolti. Hol van, nyugi? Ha 4 emberrel rúgtok gólt, az nagyobb. Ez duplát számít. Nem számít. Testesebb. Igaz, hogy a Gömbi testesebb, de... Ez komoly volt benne. Gyerekek, látjátok, Gömbivel vigyázni kell. Ez dupla! Mondtam, hogy 4 emberrel duplán számít. Látod? Vigyázz! Imre! Gyerekek, egész fasz a helyzet. Na. Marhára. Még két gól, az kiesik az abszolút seggünkből. Nem ám. Elég vészmadár. Nem vagyok én vészmadár. Az az már. Azt kiírulunk hozzá. Majd visszanézzük. Mit láttatok? Kocsi, ne akadj ki! De kívülünk hozzá. Kívülünk hozzá. Ez szó se róla. Megint 2 perc, akkor már csak 3-on vannak, bazd meg. Most mi van? Ne. Miért 2 perc? Hát kívülért hozzá. Igen? Annak kell lennie. Azt a kurva. Kaptok még egyet így is, bazd! A Gömbit akar nézni. Gömbi, szabad a labdán! Elhoztam.
labda lett! Balhé! Bunyó! Tancsapda! Semmi bunyó. Két hét. Igen? Hát 14-én van. Na! A jövő hét még első. Már ne valami! Ez az, Gömbé! Szép volt! Tömeg! Lehetett volna. Figyelj, dugja seggel, ezek elég biztos írják a picsét. De azok, hogy ne rögtes, remeg ez a szar. Egy pénz volt. Na, néha az Ádámot is látni. Ez a Spityu, megcsinálod! Ne engedd el! Megcsinálod! Ne engedd el! Azaz, végre valami! Ja, milyen udvarias. Elsegít. Pitálod. Gömbé, helyedre! Szörnyen néz ki. Mi fordítva, nem? Nem baj. Fölvettem már, fölvettem. Gól, kell a gól, kell a gól! Picsába! Nem baj, fiúk. 3 percre nem ért a kapus. Ne engedd el! Racsi, ne engedd el! Ó, gyerekek. Az egyik térdemnek lőtte. Isten nem vágottan. Éreztem, hogy jó lesz az a meccs. Ezt tartott életben a héten. Ez a... Divat bemutató van, kérem szépen. Izmos férfi felső test. Nem baj, nem baj. Nem az ilyen orlasz rendes. Mi van, Ecsi? Nem vetted be az allergiagyógyszeret? Hát, valami van még. Még egy fél időt kibírok vele. Jaj, de... Nehéz. Észülés lesz! Ne engedd el! Neki valami van? Becsúrgott. Nem áll, összetöritek a Márkot, te, mert akkor nem tudom, mit csinálni. Nem már. Nem már. Ez az Hamuti Pro kibírja. Betelik az idő, gyerekek. Most jön az, hogy az Ádám leadja a gólokat a Zsoltnak. Hogy ő legyen a gólkirály. Mi? Ahogy ne vágnál? De kis búrsa, pihenj. Meg kéz is volt az. Elfáradt. Nem baj, Pityu.